Párizsba utazni mindig is családom álmát jelentette. A szüleim mindig úgy beszéltek a fények városáról, mintha egy tündérmese lenne, és végre, miután évekig spóroltunk, sikerült megvalósítanunk az utazást. A város gyönyörű volt, az idő tökéletes, és az utcák, amelyeket régi lámpák világítottak meg, nosztalgikus érzést keltettek. Azonban, amikor a visszaútra szánt repülőgép éppen felszállásra készen állt, valami furcsa történt. Oda mentem a táskához, hogy elővegyem az útlevelemet, de amikor kerestem, észrevettem, hogy eltűnt. Megpróbáltam nem pánikba esni, átkutattam a dolgaimat, de semmit sem találtam. Ekkor ránéztem apámra, várva egy támogató pillantást. Ő azonban csak mosolygott egy kicsit, mintha tudna valamit, amit én nem tudtam. Úgy tűnik, nem mész haza, sajnálom, mondta ő, olyan nyugodt hangon, hogy libabőrös lettem tőle. Édesanyám, nem értve a reakciómat, egy halk nevetést hallatott, mintha ez csak egy belső poén lenne. A nővérem, akiknek közömbös volt a helyzet, csak megvonja a vállát, és továbbment, nem törődve vele. Ők készen álltak az indulásra, én pedig? Nos, ott maradtam, egyedül, próbálva megérteni, mi történik. Visszatértünk Brazíliába, és a levegőben maradó feszültség továbbra is ott lógott. Otthon egy furcsa érzés kerített hatalmába. Ők mások voltak, mintha az idő nem csak a szokásainkat változtatta volna meg, hanem sokkal többet is. Apám, aki általában olyan védelmező volt, most távolinak tűnt. Anyám, aki állandóan nevetett, úgy tűnt, mintha egy saját világban lenne. És a nővérem? Ő nem tűnt meglepetnek egyáltalán. Elmegyek a szobámba, mondta hidegen. Ez volt az utolsó, amit tőle hallottam, mielőtt bezárkóztam a saját szobámba. A szívem összetört. Végül is, az útlevelem olyan titokzatos módon tűnt el, mintha szándékosan eltávolították volna tőlem. De ki? És miért? Aznap éjjel nem tudtam aludni. Meg kellett értenem, mi történik, így elhatároztam, hogy nyomozok. Leültem a vacsorázó asztalhoz, ahol találtam egy levelet, félrejtve, mintha valaki próbálta volna elrejteni a létezését. A nevem egy ismerős kézírással volt írva, de sietve. Kinyitottam a levelet és elolvastam. Most még nem vetted észre, de ami Párizsban történt, nem volt véletlen. Az útlevelet soha nem tűnt el. Szándékosan hagytak itt. Az igazi utazás most kezdődik. A testem megdermedt. Ki írhatta ezt? Az elméje gyorsan kezdett dolgozni. Mit titkoltak a szüleim? Mi történik a családommal? Másnap a nővérem sötét arckifejezéssel jelent meg. Már nem tűnt ugyanannak az embernek. Megtaláltad a levelet? Kérdezte meglepetés nélkül. Ő mindent tudott. Soha nem gondoltam volna, hogy ő is része valami ilyen titokzatos dolognak. Csak azt tudtam, hogy ami történik, az sokkal bonyolultabb, mint aminek látszik, mondta. De a titok nem könnyű teher, és bár szeretnéd megérteni, talán már túl késő. Nem találtam szavakat. Mit is mondott? Mit titkoltak előttem a szüleim? Végül apám volt az, aki végül felfedte az igazságot. Egy csendes éjszakán, amikor anyám nem volt otthon, és a nővérem bezárkózott a szobájába, mellém ült. Nem érted, igaz? Mondta, hangja lágyabb volt, mint valaha. A párizsi utazás nem csak egy vakáció volt. Ez egy próba volt, és te voltál a kiválasztott. Az útlevél nem tűnt el. Megőriztük, és volt rá egy oké. Rárógtam, nem tudtam, mit mondjak. Az a gondolat, hogy manipulálnak, egyre mélyebb ÜRT okozott bennem. Te egy része vagy valaminek, ami még a születésed előtt elkezdődött, folytatta apám, anélkül, hogy részleteket mondott volna. Mielőtt bármit kérdezhettem volna, az ajtó kinyílt, és anyám titokzatos mosollyal belépett. Mi történik itt, kedveseim? Minden rendben van. A kérdése hamisnak tűnt, és hirtelen úgy éreztem, hogy az igazság, ami a családunkban történik, sokkal közelebb van ahhoz, hogy felfedjék, mint gondoltam. És amikor a legkevésbé vártam, egy olyan fordulat várt rám, amely mindent megváltoztatott, amit valaha is hittem az életemről és a történetemről. Azon az éjjelen már nem tudtam aludni. A szívem tele volt haraggal és zavarral. Hogyan élhettem le ennyi évet anélkül, hogy tudtam volna az igazságot? Mi volt a családom valójában?
Valami sokkal nagyobb dologba voltam belekeveredve, mint gondoltam, és ők mindent titokban tartottak előttem. Amikor reggel eljött, úgy döntöttem, hogy szembeszállok apámmal. Ő volt ennek a kirakósnak a központi darabja, és ha valaki tudta, mi történik, az ő volt. A konyhában találtam, reggelizett, mintha semmi nem történt volna. Apa, kezdtem, a hangom remegő, de eltökélt, beszélnünk kell. Párizsról. Az útlevelemről. És arról, hogy te és anya mit titkoltok előttem. Egy pillanatra rám nézett, mintha mérlegelni a szavait, majd egy mély sóhajjal letette a kávéscsészét az asztalra, és felállt. Tudtam, hogy egyszer elérsz erre a pontra, mondta komoly arccal. Mindig te voltál a legkíváncsibb a családban. De értsd meg, hogy vannak dolgok, amiket nem lehet könnyedén elmondani. Még nem vagy felkészülve. Felkészülve mire? Kérdeztem, miközben egy hullámnyi frusztráció árasztott el. Csak tudni akarom az igazságot. Rám nézett, mintha értékelne, majd egy szinte észrevehetetlen mozdulattal jelezte, hogy kövessem. Lementünk a pincébe, egy olyan helyiségbe a házban, ahova sosem mentem még. Az ajtó nyikorogva nyílt, és apám egy sötét, poros helyet mutatott. Az állott levegő erősen megcsapott, de ami még inkább megrázott, az, amit ott találtam, egy régi faasztal, tele szétszórt papírokkal és sárguló mappákkal, néhány olyan szimbólummal, amiket még sosem láttam. Nagy, nehéz könyvek halmozódtak a polcokon, porral borítva, de úgy tűnt, mintha nemrégiben használták volna őket. Most olyan dolgokat fogsz felfedezni, amiket még én sem értek teljesen, mondta apám, miközben bezárta mögöttünk az ajtót. Ezek a dokumentumok egy titkos szervezethez tartoznak, amelyhez a családunk évtizedek óta tagja. Amit nem tudsz, hogy az utazásod sosem csak arról szólt, amit az iskolában tanultál, vagy amit életednek gondoltál. Van egy sokkal nagyobb célod. Ránéztem, egy keveréke volt bennem a haragnak és a hitetlenségnek. De miért nem mondtátok el? Miért titkolták ezt ennyi ideig? Apám a papíros halmokat nézte, majd visszanézett rám. Mert még nem voltál rá kész. A párizsi próba csak a kezdet volt. Amikor ott hagytak, az azt jelentette, hogy a hűségedet tesztelték. Nem csak arról szólt, hogy eltűntél útlevél nélkül, arról szólt, hogy hogyan reagálsz a nehézségekre. A reakciód meghatározta volna a sorsodat ebben a szervezetben. Zavart voltam, de ugyanakkor valami kis világosság is megjelent bennem. Szóval, szándékosan hagytatok Párizsban. Ez egy próba volt. Igen, válaszolta. Te voltál kiválasztva, hogy része legyél valaminek sokkal nagyobbnak. És most elérkezett az idő, hogy döntsd el, szeretnél-e folytatni. Megdermedtem, de apám szavai továbbra is visszhangzottak a fejemben. Valami nagyobb, mit jelentett ez számomra? Mi volt ez a szervezet? Miért én? Nem értettem. Minden, amit akartam, egy normális élet volt, de úgy tűnt, hogy minden egy olyan útra vezet, amit nem tudok irányítani. Meg kell értened, mi forog kockán, folytatta apám, miközben egy papírt vett fel, és megmutatta nekem. A családunk, és talán a világ sorsa is ezen múlik. A világé? Kérdeztem hitetlenkedve. Igen. Ez a szervezet azért létezik, hogy fenntartja az egyensúlyt a hatalmas erők között, amelyek mindig is jelen voltak a világban, és amelyek túlmutatnak a mi megértésünkön. A családunk kulcsszerepet játszik ebben az egyensúlyban, de ez áldozatokat kíván. Sok áldozatot. Ránéztem, egy gombóc volt a torkomban. És mi a szerepem ebben? Te leszel a kulcs, válaszolta. De először, még egy próbát kell kiállnod. Abban a délutánban valami történt, ami megváltoztatta mindenről alkotott elképzelésemet. Apám egy régi könyvhöz vezetett, amelynek a bőrkötése megkopott. Kinyitotta, és megmutatta egy oldalát, amely tele volt ősi szimbólumokkal. Ez egy térkép, magyarázta, miközben a szimbólumokra mutatott. Ez elvezet egy helyre, ahol a családunkról szóló végső igazság van elrejtve. Ha készen állsz elfogadni azt, döntened kell, folytatod, vagy mindent elhatsz. Nem hagyhatom el mindent, mondtam, szinte kétségbe esetten. Meg kell értenem. Ez valami, amit nem lehet visszacsinálni, lányom, válaszolta. Ha úgy döntesz, hogy előre lépsz, nincs visszaút. És akkor valami furcsa történt. A lámpák villogni kezdtek, és hirtelen a pince ajtaja magától kinyílt.
A nővérem állt az ajtóban, komoly arccal. Nem teheted ezt, név. Nem léphetsz be ebbe a játékba. Azt akarják, hogy elfogadj valamit, ami örökre megváltoztatja az életed, és nem olyan dolog, amit irányítani tudsz. De miért mondod ezt most? Kérdeztem, elkerekedett szemekkel. A nővérem mély szomorúsággal nézett rám. Mert tudom, mi fog történni. És én már átéltem ezt. Nem bírom elviselni, hogy ugyanazt a fájdalmat éld át. Mit tudott a nővérem? Miért tűnt ennyire kétségbeesettnek? Az igazság, ami forog kockán, még mindig a sötétben rejtőzködött, és én éppen az utolsó lépést tettem egy olyan úton, amiről talán soha nem térhettem volna vissza. Mély lélegzetet vettem, és apámra néztem, aki most öregebbnek, törékenyebbnek tűnt. Tudta, hogy egy olyan döntés előtt állok, amely meghatározhatja az egész életemet. Ha meghozod ezt a döntést, mondta, nem lesz visszaút. Olyan útról beszélünk, ahonnan nincs visszatérés. Az a mondat figyelmeztetésként visszhangzott a fejemben. De valahol mélyen tudtam, hogy már nincs visszaút. El kellett indulnom. Meg kellett tudnom az igazságot. Meg kellett értenem a szerepem a világban. Még ha ez azt is jelentette, hogy mindent elveszítek, amit valaha ismertem. Mély levegőt vettem, egy utolsó pillantást vetettem a nővéremre és a családomra, majd, több szó nélkül, odafordultam a könyvhöz, és megérintettem az oldalt. A szimbólum erőteljes fényben ragyogott, és a körülöttem lévő világ valami teljesen újba változott. Nem tudtam, mi fog következni, de tudtam, hogy egy olyan sorssal fogok szembenézni, amit senki más nem érthet meg. És ezzel a valódi utazásom elkezdődött. Amikor megérintettem a könyvben lévő szimbólumot, hideg, energikus érzést éreztem, ahogy végigáramlott a testemen, mintha valami aktiválódott volna bennem. A pince fényei erősebben kezdtek villogni, és a körülöttem lévő levegő furcsa rezgésekkel pulzált. Aztán a könyv vakítóan ragyogni kezdett, és az elbizonytalanodás érzése elárasztott. Megpróbáltam hátrálni, de valami megakadályozott benne. A talaj a lábam alatt folyékony és folyékony felületté változott, és mielőtt reagálhattam volna, beszippantott egy fényspirálba. Az utolsó hang, amit hallottam, a nővérem kétségbeesett kiáltása volt, ahogy próbált elérni. Amikor végre magamhoz tértem, rájöttem, hogy már nem vagyok a pincében. Egy teljesen más helyen voltam, egy sötét és titokzatos környezetben, ahol a falak ősi kövekből épültek, és szimbólumok voltak vésve a felületeikbe. Olyan volt, mintha egy föld alatti barlangban lennék, de a falak ősi energiát árasztottak, valami olyat, amit még sosem éreztem. A szemeim próbáltak hozzászokni a sötéthez, amikor egy alak jelent meg előttem. Egy nő volt, elegáns megjelenésű, hosszú, sötét hajjal, sötét bársonyruhát viselt, ami úgy tűnt, hogy egyesült a körülötte lévő árnyakkal. Nézése átható volt, és úgy figyelt, mintha már régóta ismerne engem. Megérkeztél, mondta, lágy hangon, de határozott tekintettel. Tudtuk, hogy te leszel az. A próba csak a kezdet volt. Nem tudtam, mit válaszoljak. Meg voltam rémülve, de egy részem érezte, hogy ez valami olyan dolog része, ami már meg volt írva, valami, amit nem tudtam teljesen megérteni, de amit most mindjárt fel fogok fedezni. Ki vagy te? Kérdeztem, próbálva megőrizni a nyugalmamat. Hol vagyok? A nő enyhén elmosolyodott, mintha már régóta várt volna rám, és egy lépést tett előre. Én vagyok ennek a helynek a őrzője. És te, fiatal, a kulcs vagy az ismert és az ismeretlen közötti egyensúlyhoz. A családod és a világ jövője rajtad múlik. De nem értem. Mit akartok tőlem? A hangom remegett a kétség súlya alatt. Ő még közelebb lépett, és egy mozdulattal a körülöttünk lévő szoba elkezdett átalakulni. A falak világítani kezdtek, felfedve ugyanazokat a szimbólumokat, amiket a könyvben láttam. Mi nem akarunk semmit tőled. Mi azt akarjuk, hogy meghozd azt a döntést, amit a családod többi tagja nem tudott meghozni. Az igazság most a kezedben van. Hirtelen egy kép kezdett formálódni előttem, mint egy varázslatos projekció. Az én családom volt, de másképp. Olyan volt, mintha mi magunk egy nagyon távoli időben éltünk volna, régi ruhákban, és ismeretlen rituálékat végeztünk. Ők egy nagy asztal körül gyűltek össze, és a közepén egy titokzatos tárgy volt, amely úgy tűnt, hogy erőt sugároz. Ez mindennek az eredete, ami a családod valaha is volt, magyarázta a nő. Ők választottak. Kötöttek egy paktumot.
És te, leányom, te vagy az utolsó a vérvonalkában, aki ezt az örökséget viszi tovább. Ránéztem a képekre, egyre erősödő gombócot éreztem a torkomban. Mi az a tárgy? És mi a paktum? Mi köze van mindennek hozzám? Az a tárgy a hatalom kulcsa. Ő irányítja a sorsokat, megváltoztatja az idővonalakat, és fenntartja az egyensúlyt a világok között. De aki irányítja, az mindent irányít. És te, örökségként, joga van, vagy terhe van, eldönteni a saját sorsodat. A nő szünetet tartott, mintha mérlegelné a szavait. A paktumot, amit a családod kötött, vérrel és kötelezettségekkel pecsételték. Néhány elődöd ezt a hatalmat arra használta, hogy védelmezzen, mások pedig arra, hogy uralkodjanak. De mindegyikük, kivétel nélkül, hibázott a választásaikkal. Most a sors rajtad áll. A félelem és a zűrzavar elárasztott, de volt benne egy erő is, valami mélyebb és ösztönösebb, ami arra ösztönzött, hogy megértsem. A nő megfigyelte az arckifejezésemet, és mintha pontosan tudta volna, mit érzek, azt mondta, az igazság az, hogy már tudod a választ, név. Téged erre készítettek fel a születésedtől fogva. De a végső döntés a tiéd. Tudtam, hogy ez a pillanat mindent meg fog változtatni. Az elmémet a összeomlás határán állt. A családom képei, a titkos rituálék, a hatalom paktumai mind olyan távolinak tűntek, de ugyanakkor olyan közelinek is. Mi lenne ez a választás? Mit jelent a sors irányítása? És mi történne, ha elbuknék, mint mindenki más előttem? Már eldöntötted, tehát? A nő hangja visszarántott a valóságba. Ez a választás nem vonható vissza, és a hatásai generációkig visszhangozni fognak. Ha elfogadod a hatalmat, részesévé válsz valaminek, ami túlmutat az emberi megértésen. De ha visszautasítod, nincs garancia arra, hogy a világot túlélni fog. Érzed a döntésed súlyát. A szavai súlyként nehezettek rám, mintha horgonyok lennének, amelyek a vállaimhoz vannak kötve. De egy részem tudta, hogy már nem fordulhatok vissza. Nem csak rólam volt szó, vagy a családomról. Valami nagyobb volt ez, valami, ami minden emberi lényt, minden világot érint, ami a láthatatlanban létezik. A nő eltávolodott, és egy finom mozdulattal egy talapzat jelent meg előttem. Rajta egy kis aranykulcs, amely erőteljes fénnyel ragyogott. Ez a kulcs, mondta. Válasz bölcsen. Oda mentem a talapzathoz, a szívem egyre erősebben vert minden lépésnél. Ránéztem a kulcsra, és éreztem a hatalmát, ahogy pulzált a kezeimben, készen arra, hogy meghozzam azt a döntést, amely nem csak a saját jövőmet, hanem mindenkiét körülöttem meghatározza. Néma csend lett, és a mélyben tudtam, hogy a választásom most már elkerülhetetlen. A kulcs a kezemben volt. Mi fog történni, miután használom? Még nem tudtam. Az egyetlen dolog, amit tudtam, hogy a világ sorsa, a családom, minden emberi lény jövője most már az ujjaim között volt. Felemeltem a kulcsot. És a világ körülöttem elkezdett megváltozni. Az a pillanat, amikor a kulcs hozzáért a bőrömhöz, olyan volt, mintha az idő megállt volna. A szoba fényei erőteljesen ragyogtak, elvakítva a szemeimet, és minden eltűnt körülöttem. Olyan voltam, mintha egy vákuumban lennék, föld, hangok, mozgás nélkül. Csak én és a kulcs. Aztán egy másik hang, mint a nőé, visszhangzott körülöttem. Mered választani, hát? A hang mély és hatalmas volt, mintha az univerzum legmélyebb zugaiból érkezett volna, tele évszázadok tudásával és szenvedésével. A levegő sűrűnek tűnt, majdnem súlyosnak, és tudtam, hogy ez a pillanat nem csupán egy választás volt, hanem az utolsó próbája, az utolsó lépés, hogy felfedje, valójában ki vagyok. A kezemben lévő kulcs olyan intenzitással kezdett ragyogni, ami elképzelhetetlen volt. Már nem csupán egy aranyfémkulcs volt, most úgy tűnt, mintha millió csillag energiáját tartalmazná magában. A bőröm bizsergett, ahogy a fény áramlott, és a nő szavai, a családom képei mind úgy tűntek, hogy összekapcsolódnak, egy bonyolult sors és választáshálót alkotva. Válaszd meg, mi leszel, mondta a hang ismét, most már lágyabban, mintha türelmetlenül várta volna a döntésemet. A kulcsra néztem. Az elmémből felidéztem a családom múltját, a rituálékat, a paktumokat és a titkokat, amelyek a generációk során rejtve maradtak. Mindegyikük elbukott. Mindegyikük engedett a hatalomnak, a félelemnek, a kísértésnek. De én nem akartam ugyanezt az utat járni.
Nem akartam elnyelni ezt az erőt, ezt a hatalmas felelősséget, amit a vérem hordozott. De a titokzatos lény hangja, a hang, amely úgy tűnt, hogy magából a sorsból érkezett, emlékeztetett valamire, amit már tudtam, de mostanáig nem vettem észre, mi történne, ha nem tennék semmit. Ha nem veszed át az irányítást, suttogta, mások fogják ezt helyetted megtenni. A világ nem vár a habozásra. Hideg borzongás futott végig a hátamon. Az irányítás elvesztésének gondolata, annak megengedése, hogy láthatatlan erők irányítsák az életemet és mindenkinek a sorsát körülöttem, még ijesztőbb volt, mint a kulcs hatalma. A félelem helyét felváltotta a határozottság. Nem hagyhatom, hogy a családom és a világ újra átélje a múlt hibáit. Cselekednem kellett, meg kellett hoznom azt a választást, amit eddig senki más nem mert meghozni. Nem leszek olyan, mint ők. Nem engedem, hogy elnyeljen a sötétség. Határozott döntéssel a kulcsot a terem közepére helyeztem. Ahogy a kulcs a földhöz ért, egy energia hullám terjedt szétrombolva a körülöttem lévő kőfalakat, és vakító fényben világítva meg a teret. A szoba, amely korábban egy árnyakból álló börtönnek tűnt, valami egészen mássá alakult. Olyan volt, mintha a kulcs egy kaput nyitott volna, nem csak egy másik helyre, hanem egy új valóságba. Azonban valami történt abban a pillanatban. A nő, a őrző, ismét megjelent, most már komoly, szinte szomorú kifejezéssel az arcán. Tehát meghoztad a választásodat, mondta. De tudd, hogy nincs győzelem áldozatok nélkül. Közelebb lépett, hangja tele volt szomorúsággal. A hatalom, amit felszabadítottál, nem mentes az áratól. Nincs egyensúly fájdalom nélkül. Rámeredtem, nem értettem teljesen, de éreztem, hogy már átléptem azt a határt, ahonnan nincs visszaút. Milyen áldozatot? Kérdeztem, a hangom feszült volt. Ő rám nézett, tekintete súlyos volt, mintha készülne egy pusztító hírt közölni velem. Te leszel most az őrző. A kulcs, amit aktiváltál, már nem a tiéd. Ő a világé, az egyensúlyé, amit visszaállítottál. És az ára ennek, a szabadságod. Megdermedtem. Mit mondott ő? Nem fogadhattam el ezt. Te most része leszel az egyensúlynak, folytatta. De ez azt jelenti, hogy nem térhetsz vissza a régi életedhez. Az utad örökké tart, egy folyamatos őrizet a világokon, amelyeket most védelmezel. Ránéztem, a fejem tele kérdésekkel és félelmekkel. Ez azt jelenti, hogy soha többé nem fogom látni a családomat. Hogy soha többé nem leszek szabad. Ő nem válaszolt közvetlenül, de az arckifejezése világos volt. Értettem, amit mondott, de valami bennem, valami mélyen, azt súgta, hogy ez az egyetlen lehetséges út. Az egyetlen módja annak, hogy megakadályozzam, hogy a világ kontrollálatlan ereje ismét átvegye a hatalmat. És ami még fontosabb, ez volt az egyetlen módja annak, hogy megakadályozzam, hogy a történelem megismétlődjön. Ahogy a kulcsból sugárzó fény elhalványult, éreztem, hogy valami megváltozik a testemben, mintha az esszenciám átalakulna, összefonódva a világ energiájával. Az érzés leírhatatlan volt, és a létezésem úgy tűnt, hogy egyszerre tágul és összehúzódik. A nő, most már lágyabb kifejezéssel, utolsó mosolyt küldött felém. Elvégezted a részed. Most már a valóság a tiéd, hogy őrizd. A szoba körülöttem elkezdett eltűnni, és az egyetlen dolog, ami megmaradt, az az intenzív fény volt, ami hirtelen mély sötétséggé változott. Egyedül voltam, de már nem féltem. Végül a titokzatos lény hangja ismét visszhangzott, most már békés hangulatban. Te most az egyensúly vagy. Várni fogsz a jövőt, védelmezni fogod az utakat, és megőrzöd az egyensúlyt a látható és a láthatatlan között. Nincs több visszaút. Minden, amit ismertem, eltűnt, de tudtam, hogy az utam most kezdődik. Valami többé váltam, mint emberi, valami örök, egy őrző, aki soha nem fog pihenni, de soha nem felejti el, mit jelent az emberiség. Az áldozat nagy volt, de a béke, legalábbis most, vissza lett állítva. Így lett megpecsételve a sorsom, mint a kulcs, amit most magamban hordozok, védve minden világot, de örökre távol az enyémtől.